Nosvajon van egy hely, amit nagyon nehéz egyszerűen étteremnek nevezni. A Tűzfészek Lumberjack Bistro inkább egy erdei történet, ahol a tűz a főszereplő, az étel pedig csak egy eszköz arra, hogy lelassítsanak és kizökkentsenek a hétköznapokból. Már az érkezés is furcsa érzés volt, mintha nem is vacsorára mennénk, hanem valami privát előadásra az erdő közepén. Ahogy belépsz, lassan megszűnik a külvilág. A tér nyers, füstös, mégis kifinomult. Kicsit skandináv vadászház hangulata van, közben valami japán rituális nyugalom is. A levegőben fa, füst, gyanta illata. És az első pillanatban rájössz, itt nem egy klasszikus fine dining estére érkeztél. Nincs fix étlap, nincs olyan, hogy mit ajánlanak, nincs futószalagérzés. Balázsék direkt menekültek attól a gyártósoros éttermi világtól, ahol este 7-kor minden asztal ugyanazt a tányért kapja, ugyanazzal a koreográfiával. Itt a spontaneitás is része az alkotásnak. A 3-5 fogásos menüsor a bistróban még spontánabbak, a 10 fogásos vacsora a Tűzfészekben pedig inkább egy dramaturgia. Nem menüsor, hanem egy történet a bükk erdejéről, vadakról, moháról, nedves földről, parázsról, fenyőtűről és a tűzről. És az ízek néha már-már agresszívek, merészek, nyersek, nem simulékonyak, nem próbálnak mindenkinek megfelelni, és pont ettől emlékszel rájuk. De nekem mégis minden fogás harmonikus volt. Az italoknál sem a mindennapi vonalat választják, amit aznap csak leemelsz egy boltpolcáról. Mesélték, hogy néha nekik is komoly kihívás beszerezni egy-egy italt vagy különleges tételt. Mivel én vezettem, sajnos a férjem kapott egy viszkisort az ételek mellé, és önmagában az italpárosítás is egy teljes külön élmény volt. Közben pedig folyamatosan beszélgettünk, és szerintem ez az egész hely egyik legerősebb része. Az este végére nem azt éreztem, hogy ettünk egy jót, hanem azt, hogy részei voltunk valaminek. Szimi, Balázs és Zsolt nem klasszikus értelemben vett vendéglátók, inkább olyan, mintha beengednének a saját világukba. Meséltek a múltjukról, az ételekről, a szenvedélyükről, a tűzről, arról, hogy Balázs mennyire szeret alkotni. Ráadásul minél nehezebb úton. Kicsit mazochista, vállalkozó mentalitás szerintem. Az a típus, aki szeret felépíteni valamit a nulláról, végig menni a legnehezebb úton, aztán tovább indulni valami új felé. Viszont titkon úgy éreztem, hogy talán a Tűzfészekben manifestálódott a kreativitása, és talán itt végre kiteljesülhet. Mi pedig közben ugyanúgy meséltünk a saját történeteinkről, talán ezért volt az egész sokkal inkább emberi kapcsolódás, mint egyszerű vacsora. És még a főzéshez való hozzáállásuk is ilyen ösztönös filozófia. Elmondásuk szerint éhesen szeretnek főzni, mert akkor teljesen másképp érzik az ízeket. Mindenben érződik, hogy nem kötnek kompromisszumot, nem trendet követnek, nem próbálnak mindenkinek tetszeni. A saját fűszerkertjükből dolgoznak, igyekeznek lokális alapanyagokat használni, a húsok pedig sokszor inkább a vad irányba mennek el. A zene vacsora alatt közben végig úgy van felépítve, mint egy film aláfestése. Nem háttérzene, hanem része a dramaturgiának. És talán a legkülönlegesebb dolog az egészben, hiába csak 10 férőhelyes a hely, akár 2 fő esetén is csak tiétek az egész tér. Ma, amikor minden a profit maximalizálásról, minél több vendégről és minél gyorsabb asztalfordulóról szól, ez valahol elképesztően ritka és értékes szemlélet. Talán ezért is van az, hogy idegenként érkezel a Tűzfészekbe, és valahogy barátként távozol. Nagyon szépen köszönöm a meghívást és ezt a különleges gasztró élményt.